annyira vagány, hogy ilyen monumentálisnak érzem, majd, hogy így jön felénk, és így... Jupitert behoztuk a Földünk mellé, hát hogy mondjam, nem igazán látni a végét. A mai videóban nem játszani fogunk, de hasonlóan izgalmas lesz, ugyanis elviszlek titeket a naprendszerbe, és egy kis űrhajó segítségével végig fogunk utazni a naprendszerben és a naprendszer bolygóin, és egy kis robotka segítségével csomó mindent meg fogunk tanulni a naprendszerről. Izgalmas lesz, érdekes lesz, látványos lesz, és szerintem nagyon király lesz, úgyhogy tartsatok velem. Ami még fontos info lehet, hogy Quest3-n fogom játszani a játékot, vagyis hát pontosabban az applikációt, illetve ami fontos még, hogy kivételesen ülni fog, hiszen ott a játékban és az applikációban is egy űrhajóban ülünk tulajdonképpen, tehát hogy sokkal logikusabb, hogyha én is ülök és úgy élem át az élményt, úgyhogy ülni fogok. Na de akkor ne is húzzuk tovább a szót, hanem vágjunk bele a naprendszerünkbe. Na, fiúk, lányok, itt is vagyunk a naprendszerben, mint látjátok, elég menő a fő menü is, és hát van nekünk egy fullos túra, ami mindenfajta bolygót és holdakat, egy csomó holdat is, ott láthatok egy ilyen tourmapet magában foglal. Mi a rövidebbre fogunk rámenni, ne legyen ilyen nagyon-nagyon hosszú videó, és így is azért az fontos látni, hogy én személy szerint végig fogom hallgatni az összes beszámolót az összes bolygóról. Eddig csak a Mercuryt hallgattam meg egyébként, mást még nem, ennyit csináltam meg belőle, kíváncsi voltam, hogy milyen maga az applikáció. Viszont a kész videóban nem fogunk mindent belevágni valószínűleg, mert hogy akkor nagyon hosszú lenne a videó, meg hogy ne spoilerezzek le mindent, legyen nektek is mit felfedezni majd, ha használjátok az applikációt, úgyhogy a rövidebb túrán megyünk, és ott is csak egy vágott verzió lesz majd, hogy pörgősebb legyen a videó. Ho-ho-ho! Ho-ho-ho! Wow! Ez brutálisan lenyűgöző. Azt érdemes tudni, hogy azt írja is, hogy a hold az nem ilyen közel kering hozzánk, tehát nem kell megijedni, ez csak azért van így, hogy lássuk a videóban. Úristen, de lenyűgöző! Wow! Nagyon menő! Ez az Jézusom! Úristen! Hát a napnak vannak méretei, hogy úgy mondjam. Nézzek az árnyékot, hogy megy a Földön. De brutális, és közben forog a Földünk is. Ezt tudom, hogy 2D-ben nem adja úgy vissza, amikor nézitek egy YouTube videóban, de mikor itt ültök a kis űrhajótokban, és körülöttetek itt van a fekete csillagos világegyetem, és előttetek egy ilyen óriási, nézzétek, sarki fény van a tetején. De vagány, most látom. Úristen, de jó. És itt van előttetek a Föld. Így teljes egészében óriásian mozog, forog és gyönyörű az egész. Itt a nappal körülötte brutálisan jól néz ki, elképesztő. És ott jön a hold. Annyira vagány, hogy ilyen monumentálisnak érzem, majd, hogy így jön felénk, és így... Stop it. Get some help. Lássuk. Igen. Tour guide, orange button. Continue, az meg szerintem ez lesz. Jó, akkor kérjünk tour guide-ot, hogy mondjon nekünk okosakat a Földről. Hello. Hello. Welcome down there. Oh! Well, let's begin our journey through the solar system. And we'll start with Earth. Its actual real life size is a million times larger. The life on this planet, as it exists now, is dependent on the relatively stable amount of energy that we get from this big ball of hot plasma over here. Let me turn this thing around and look for Mexico. Here we are. Mexico. Right Hogy here is mászkál a the Földön. Yucatan Peninsula. Oda csapódott be az üstökös a meteor, ami a dínyókat kiírtotta. That is the Chicxulub impact crater, where 65 million years ago, a large 10-kilometer wide rock slammed into the Earth and triggered the most recent mass extinction that caused the dinosaurs, as well as a lot of the other life on Earth, to perish. You happen to be alive at a most interesting time. Oh. Aha, szóval... de vagány, ezt nézzétek. Tudom az egész bolygót. Az egész bolygónkat a kezemben tartom. De vagány. Oh my! Aha, az ott a Mercury. Ekkora a Földünkhöz képest, nyilván a távolság az nem ez, csak a méret az ekkora. De komoly.
Ez a Vénusz. Azt a... Körülbelül egy méret gyakorlatilag a bolygónkkal. Hold, Mars. Mars azért jóval kisebb, mint a Föld, azért ez látszódik. Hoppá! Hoppsa! Jupitert behoztuk a Földünk mellé, hát hogy mondjam, nem igazán látni a végét. Oké. Wow, megyünk tovább, repülünk, srácok. Wow, elrepültünk a Merkurhoz. Hello, Mercury. This thing looks like the moon. Ja, elég hasonlít a Definitely Holdra bigger than egyébként. the moon, though. Mercury doesn't have seasons. Although, it kind of does, because if you were to live in a house right here on the night side, you'll be freezing for about 3 months, and then cooking in the sun for another 3 months. Brutál érdekes, hogy a Merkur mindössze 3 hónap alatt megkerüli a napot gyakorlatilag, ami ugye a Földnek egy évbe telik. Ugyanakkor annyira lassan forog a tengelyek körül, hogy 2 hónap mire körbefordul, és itt azt írja, hogy annál is több, tehát 176 napos napok vannak a Merkuron. Tehát 176 nap alatt fordul meg a tengelyek körül. Wow, tényleg olyan, mint a Hold egyébként, és arra emlékeztet engem, hogy milyen lenne a Földünk gyakorlatilag, hogyha nem alakult ki volna élet rajta. Elég vagány a kezedben tartani a bolygókat. Jó, és akkor itt van ez a 0G, akkor ki tudunk szállni az űrhajóból. Oké, ezzel előre, ezzel meg az irányt változtatom tulajdonképpen. Elszállok az űrbe, repülök közelebb. És jó közel repültünk most a Merkurhoz. És a tetejénél megállapodtunk. Wuhú! Következik a Vénusz. Hello, Vénusz! Venus is always the brightest planet as viewed from Earth. It has nearly the same size and density and overall chemical composition as Earth. Venus is completely covered in sulfuric acid clouds and a thick carbon dioxide atmosphere. It's so thick that only large meteors can make it to the surface and form a crater. It's so opaque that you can't see the surface from the outside, and standing on the surface would be like feeling the pressure of swimming 1 kilometer underwater on Earth. One of the most striking discoveries about Venus is that it has the same temperature all over the planet, no matter if it's the day side or night side, a scorching 470 degrees Celsius surface temperature, or nearly 900 degrees Fahrenheit. What's under all that? This is a radar map, made using data from NASA's Magellan space probe, which mapped about 98% of the surface in the early 1990s. The colors show elevations, so low elevations start with purple and work their way up through the greens and yellows and finally up to the high elevation reds. So, what have humans done with Venus so far? This planet has actually seen plenty of exploration already. There have been a whopping 40 mission attempts since 1961, from the Soviet Union, United States, Europe, and Japan. Szóval, megismerkedtünk a Vénusszal. Kezünkbe vesszük a Vénuszt is. Wow. Hát sok mindent nem látni a vastag felhőréteg miatt. Minden esetre szép. Visszatesszük. És szerintem mehetünk is tovább. Hello, szia, Marsi! Wow. This thing is half the size of Earth, but has the same amount of land area, most of which is covered in reddish iron oxide dust. So it effectively has seasons, although the seasons are much longer here, because a year on Mars is twice as long. Mars is named for the Roman god of war. But before I go into more detail about the planet itself, allow me to point out Mars's 2 very small moons, Phobos and Deimos. Phobos, the bigger of the two, is a dark moon and is the closest moon to its planet
out of any in the solar system. Wow. Its name comes from the Greek god of fear. The other moon, Deimos, is smaller and much smoother. Both moons were discovered in 1877 by the astronomer Asaph Hall III. Let me turn this thing around so that we can see the big volcanoes. Az óriási vulkánok, Here you igen. have Sokkal nagyobbak, mint a Mount the Everest. tallest volcano in the solar system. It is 26 kilometers higher than the surrounding plains and basically just reaches into space. Then over here you have these three large volcanoes all lined up in a row. These are informally known as the Three Princes. This is an elevation map of Mars made by the Mars Global Surveyor spacecraft. Blues and greens are the low elevations, and the reds, browns, whites are the highs. As you can see, Tharsis is all red, and yet the rest of the planet is mostly green to orange. Kezünkbe fogjuk a Marsot. Azt a... Menci. Nagyon adom. Wow! Elröpülünk a Mars mellett, és jön a Big Boy! Hello, Jupiter! De rohadt nagy vagy. Hello there, and welcome to the outer solar system. A nap és a Jupiter közös gravitációs pontja az nem a napnál van. Annyira brutális gravitációs ereje van a Jupiternek, hanem a nap és a Jupiter között van a gravitációs pont, ami körül keringenek. Nagyon beteg. This giant planet rotates stunningly quick, with one rotation every 10 hours. 10 óra alatt. What's the brightest star in the night sky? That would be Sirius, the dog star, which you can see right over there. Oh. To an observer on Earth, Jupiter sometimes appears brighter than Sirius. Are you serious? NASA's Galileo was the first craft to ever orbit Jupiter, and it arrived in 1995. At the end of its mission in 2003, the Galileo probe itself did the same thing when it purposely veered into the cloud tops and measured extremely strong winds and high temperatures before it was vaporized. Now, let's go see what lies in wait on the other side of Jupiter. Na, pörgessük meg a Jupitert is. Wow. Kezembe fogom. Kezemben tartom a naprendszerünk a legnagyobb bolygóját. Ha! Ez mennyire menő már. Oké, nézzük összehasonlítást is Jupiterrel. Hopp! Mercury Jupiterhez képest, Vénusz Jupiterhez képest, a Földünk a Jupiterhez képest, hát pindurka, iciri-piciri, Holdról nem is beszélve, Mars, és hát, vagy mi, igen, és a Mercury. Menjünk tovább. Wow! Saturnus. De gyönyörű. Fú, de szépek a gyűrűi. Azt a... Wow. You've come to Saturn. Oh, hello, nap. It's a special place that captures the imagination like no Azt other. a... It is extremely hot in its interior. On the other hand, the rings are readily visible almost all of the time. I say almost because the rings are so thin that they essentially disappear from view whenever they are seen edge on from Earth. And by thin, I mean the average thickness is about 20 meters or 66. 20 méter? Mi? So average. So sometimes it's much thinner and sometimes it's just Wow. really thick. The rings are made up of billions of separate objects all orbiting the planet together. And each object ranges in size from particles of dust to very large boulders. What has humanity done so far at Saturn? Well, we started off with a series of flybys that took place around 40 years ago. Then, after a long while, Cassini showed up in 2004 and stayed for an impressively productive 13 years. Cassini got a great look at all of the major moons
dropped off the Huygens probe to the surface of Titan, discovered that Titan has lakes of liquid methane during its 45 close flybys of the moon, and it studied the dynamic nature of the rings over time. And from that, it was somehow able to determine the age of the rings, and that they're relatively young and may have formed while the last dinosaurs roamed the Earth. Oh, ho, ho, ho. De picike. A Vénusz is milyen picike az Uranushoz képest. Wow, hát igen, a Jupiter az még mindig nagyobb, de nem annyira sokkal egyébként. Saturnus is egy bestia. Nagyon durva. Ezt nézzétek. Wow, mint egy frisbee. El tudnám dobni, és a nap körül visszaszállna a kezembe. Nézzétek az árnyékot, hogy a nap pozíciójához képest. A szöget állítom, hogy megy az árnyék rá a gyűrűkre. És a gyűrűknek az árnyéka is ugye árnyékot vet a bolygóra, nagyon érdekes. Wow, nagyon szép. Akkor megyünk tovább. Hopp! Ja, hopp, hopp, hopp. Wow. De rohadt jól néz ki. Wow, de rohadt jól néz ki a Saturnus. Milyen hatalmas. Az mi ott a tetején? Berepülünk a gyűrűjébe. Azt a... Úristen, de szép ez is. Wow! Uranus. This planet has some interesting names in different parts of the world. Some of the names translate to King of the Sky, Star of Death, and Uranus. This is the only non-Earth planet to get its name directly from Greek mythology. Uranus is classified as an ice giant, which for some paints an image of a planet that is made out of solid ice or has a lot of solid ice. But that's not really what it means. Under the atmosphere, there is no solid surface to stand on, and as you go deeper inside the planet, the gases gradually turn into a liquid slush. We've only sent one spacecraft to Uranus, when Voyager 2 flew past it long ago in 1986. Various missions to the planet have been proposed, including one that is like the old Pioneer Venus multiprobe, which would consist of an orbiter to allow for continuous study up close, and it would drop off a handful of probes to see how things work under the planet's thick haze layers. Na, nézzünk egy kis comparison-t. Wow! Úristen, de pindurka! Aha, Vénusz is elég pici. Föld is elég icike-picike az Uranushoz képest. Hát a Holdról ne is beszéljünk, Mars szintén. Hát a Jupiter az ugye... De akartam még a kezembe fogni a jó kis Uranust. Wow! Azt a... Körbe röpüljük. Oh! Hello, Neptunus! We've come to the last of the major planets in our solar system. Neptune has a nice blue hue, and that's very appropriate because the planet is named for the Roman god of the sea, and in practically all cultures, the name has something to do with the sea or water or rain. Neptune is heavier than Uranus. It's got more mass, more stuff in it. And so Neptune's increased gravitational compression of its atmosphere ends up making Neptune smaller than Uranus. So why is Neptune more blue than Uranus? It's actually difficult to find a definitive answer for this one at this time. The two planets have fairly similar atmospheric compositions, but Neptune has a smaller percentage of methane than Uranus, so it's a bit odd that it ends up being bluer. If you look at images of the rings taken in 1989 by Voyager 2 and compare them to images captured 13 or 14 years later by a powerful Earth-based telescope, the rings appear to be decaying very quickly, and one of the arcs looks like it will disappear entirely by the end of this century. Speaking of forever,
This planet takes forever to orbit the sun. 164 164 years. Azt a kurva. It recently completed its first orbit around the sun since it was discovered in 1846. We're at the last of the major planets of our solar system. So that means this is the end of the tour, right? Ah, not so. First, let's go visit an old friend in the Kuiper Belt. And then I will let you venture on to get a peek at just how big things can get in outer space. Kezünkbe fogjuk a Neptunust is, kis golyóbis formájában. És még így is mozognak rajta a felhők. Nagyon vagány. Meglátogatjuk a Plutót is, akit szegénykét lefokoztak, törpe bolygóvá, nem is lett bolygó, aztán visszafokozták, idefokozták, odafokozták. Here we are at the Wow. fourth planet Pluto, finally. Let me start by mentioning the astronomer named Percival Lowell, who started a program in 1906 to find a ninth planet. And he spent the last 10 years of his life looking for it, to no avail. Ó, ez szomorú. The final choice of name was helped in part by the fact that the first two letters of Pluto are the initials of Percival Lowell. So now, Pluto's North Pole, right over here, has been named Lowell Regio in honor of Percival Lowell. And the heart, this bright shape here, has been named after Clyde Tombaugh. Pluto and Charon are together sometimes considered a binary planet because they orbit around a point that lies between them, called a very center. Same thing with the Sun and Jupiter. They effectively orbit each other around a point just outside of the Sun's surface. Unfortunately, if you're standing anywhere on Charon, you'll never get to see Pluto's heart as it is always facing away from Charon. So the way you see them moving here in tandem is how they move in reality. Your journey continues. I will stay behind while you get to go out and get a good look at our sun and perhaps more. Thank you so much for doing the Titans of Space holographic tour of the solar system. And perhaps I will see you again sometime. Hát, mi köszönjük a körbevezetést. Plutót is kézbe tudom fogni? Igen, és itt az egész a rendszerrel, holdakkal együtt. Wow! De menő. Igen, itt az oldal, amit nincs feltérképezve, és ezzel mit le tudtunk fotózni. Nézzünk egy összehasonlítást Földdel. Oh! Wow! Milyen epic nagy a Földünk így a Plutó mellett. Hölgyek, urak, fiúk, lányok, hát akkor innen búcsúzom tőletek a Föld és a nap társaságából. Hát köszönöm, hogy velem tartottatok ezen a csodálatos naprendszer utazáson. Nagyon izgalmas volt, érdekes volt, látványos volt, nekem nagyon tetszett, én nagyon adtam. Lényeg, ebből a 2 órából akarok majd vágatni a kedves vágómmal egy 15-20 percet. Mindenesetre köszönöm, hogy velem tartottatok, és remélem, hogy velem tartotok majd egy másik ismeretterjesztős, univerzumos vagy más típusú ismeretterjesztő videóban is. Addig is. Sziasztok!